Nagyon széles a bukósisakok termékpalettája a piacon, úgyhogy beszéljünk arról, hogy mitől lesz jó egy bukó. Sok vásárlón kezdi azzal, hogy valami olyat adj, ami meg fog védeni. Ez egy teljesen természetes elvárás, viszont az a bizonytalanság, ami emögött van, az már egyáltalán nem. Szimplán a gyártók marketingje van mögötte, mert amit sokat látsz reklámozni és drágább, arról automatikusan azt fogod gondolni, hogy jobban véd, mint egy olcsóbb, kevesebbet promózott. Erről az állításról mit gondolsz? Van a kettőnek köze egymáshoz? Ha igen, akkor miért? A rövid válaszom az, hogy nem. De ha téged részleteiben érdekel, akkor mindenképp nézd tovább ezt a videót. Először is meg kell említenem az LCE 2206-os biztonsági szabványt, aminek meg kell felelniük a bukósisakoknak. A jelenlegi szabványt 2020-ban fogadták el, majd ezt követően folyamatos volt az átállás a gyártók kínálatában. Nagyjából 23-24 voltak azok az évek, amikor ez a boltok polcain is megjelent. De mit is jelent ez a szabvány? Röviden szigorították a teszteket, több ponton nézik meg a bukó törésállóságát, és a valós használathoz közelebb álló helyzeteket szimulálnak. A számokkal most nem foglak fárasztani, ennek te is könnyedén utána tudsz járni, viszont bevágok egy fotót, amin rajta van a tesztelés menete. Tehát ebből a változásból, ami egyértelműen látszik, hogy a jelenleg kínálatban lévő európai szabványnak megfelelő bukósisakok már egy sokkal komolyabb védelmet biztosítanak, mint a korábbiak. Nagyon leegyszerűsítve úgy szoktam fogalmazni a vásárlóinknak, hogy egy mostani belépő szintű bukósisak jobb védelmet nyújt, mint egy 5 évvel ezelőtti felsőpolcos. Ezen a ponton térjünk vissza a videó elejére. Akkor az, ami drága, az egyértelműen többet tud? Teljesen egyértelmű, hogy egy gyártó a fejlesztések során a legtöbb pénzt a top kategóriájú bukójára fogja rálocsolni. De védelemben ez nem fog szignifikáns különbséget jelenteni, mégpedig egy nyomósérbokán. A magasabb védelem vastagabb héjat és nagyobb súlyt fog eredményezni, ami a gyártó számára azt eredményezi, hogy a versenytársakhoz képest nehezebb lesz a terméke, tehát elmarad. Egyértelmű, hogy minden gyártó a szabvány határán fog táncolni, így lesznek versenyképesek. Tehát a legnagyobb különbséget azt komfortban fogod tapasztalni. Minél jobb egy bukósisak, annál könnyebb és időtállóbb lesz a héja, kényelmesebb lesz a bélése, jobb lesz a légellenállása, nagyobb eséllyel lesz csendes, jobb lesz benne a napszemüveg, és akár jobban is fog szellőzni. Ez persze egy bizonyos szintig meg fog jelenni az árában is, de érdemes résen lenni. Nem szabad elfelejteni, ha valamit sokat látsz reklámozni, azt a végén te fogod megfizetni. Érthető okokból minden gyártó reklámoz, szponzorál versenyzőket, tartalomgyártókat, de ennek a mértéke nem mindegy. Nagy az árharc a piacon, és minden gyártó próbálja magát magasabbra pozícionálni a másikhoz képest. Semmi baj nincs azzal, ha te vágysz egy félmilliós bukósisakra, és meg is engedheted magadnak. Vedd meg! A motorozás egy divatos hobbi, és értem, hogy vannak, akik számára a motorjuk és a felszerelésük az egy státuszszimbólum, de nem szükséges elzálogosítanod a házad ahhoz, hogy legyen egy biztonságos és komfortos felszerelésed. Egy 300 000 forint értékű bukósisak árából már fel tudsz úgy öltözni, hogy akár a maximális védelmet is megközelítheted. Inkább motorozz egy belépő szintű sérülésmentes bukóban, mint egy felsőpolcos, de sérültben. Mert amit sokan elfelejtenek, hogy mindegy, hogy mennyibe került a bukósisakod, ha a sérülés éri, akkor cserés. Erre az egyik vásárlónk története egy nagyon jó példa. A pontos sztorira már nem emlékszem, de leparkolta a motort, mellé tette a bukóját, ha jól emlékszem, talán laza talajon állt, viszont a motor eldőlt és rá a bukójára, ami értelemszerűen törött. Ez egy 60 000 forint értékű bukósisak volt, aminek a cseréje nem okozott számára nehézséget. És itt van a lényeg. Tudom, hogy a motorozás egy drága hobbi, de csak akkor vágj bele, hogyha egy 60 000 forint értékű kiadás számodra nem okoz egy több hónapon át tartó megoldandó problémát. Felszerelés vásárlásakor légy megfontolt, és ne hagyd, hogy a marketing elhitessen veled valami olyat, ami nem igaz.